Boldog, boldog, boldog születésnapod! Kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napod! Hát ez eddig Ne segítsünk! makacsok ezek a gyertye. Mi várták? Willi! Akkor inkább segítsünk! Oké, segítsünk neki! Nem, elfújja ő. Szép volt. Nem, meggyújtottam! Willi, meggyújtod őket. Segítsünk. Közelebb, ne. Hadd Willinek kell fújni. Menj közelebb. Próbál meg, Willi. Ez A nagy levegő. Vágj vissza. De Willi, most meggyújtottál egy Állsz neki! Segítsünk! Willi! Már mindenki leköpte a tortát. Na várjál, beszállok én. Ez valami... Állj, jó. De minden. Várj, ne fújjátok! Megint lesz nekik te! Na most! És akkor végre összes még. Ne akar! Akkor vegyük ki. Ez ne akar! Ez ne akar! Teljesen nagyon. Ne fogjuk rokoncátlanok ezek a gyerek. Olyan, mintha én énekezik, és vízbe. annak aztán felkelnek. Ezek a gyertyák. Vödör vízzel. Oké, De hogy lehetnek ilyen rokoncátlanok ezek? ezek olyanok, mintha elnének. Nem volt ráírva ez a... Rá volt. Elfújás után újra gyullad.